Sziasztok, sziasztok! Köszi szépen, hogy megint itt vagytok velem és követtek. Ha esetleg tetszettek már az eddigi tartalmak, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornánkra, ugye a Modern Tudásbázis Dávid és Petra csatornára, illetve hogyha a videók is egyenként is így tetszettek összességében, akkor kérlek nyomjatok lájkokat, lájkoljátok a videókat. Ez egyébként nem csak nekünk jó, hanem nektek is, mert állandóan újra és újra hasznos tartalmakról fogtok tudni értesülni. Ennyit a reklámról. Térjünk rá egy kicsit szakmai dolgokra, vagy hát pontosan arra, amiért igazából itt vagyunk ezen a csatornán. Tanulással, karrierépítéssel kapcsolatos dolgokkal, vagy dolgokról szeretnétek hallani, meg erről szeretnék beszélni. Milyen a jó jegyzet? A jó jegyzet tömör és személyes. Ez a kettő. Lehetne ezt bontogatni, vagy többféle módon elmondani, most gondoltam, hogy egyszerűsítsük le, így a legjobb. Tehát még egyszer, tömör és személyes. Kezdjük az első dologgal, tehát, hogy tömör. A jegyzetnek nem az a lényege, hogy mindent visszaadjon, amit úgymond elmondott egy tanár vagy egy előadó, tehát nem minden szavát kell visszamondania, vagy visszaadnia, hanem a lényeget. Ugye a dolgok lényege az körülbelül 20%, egy nagyon kemény tantárgy esetében, vagy mondjuk egy nagyon fontos tárgy esetében, vagy amikor úgy érzed, hogy mégiscsak a lényeg ennél több, akkor körülbelül olyan harmada az anyagnak, tehát felkúszhat ez az arány olyan 31 néhány százalékra is. De összességében a dolgok lényege az olyan harmada, negyede, ötöde környékén szokott lenni, olyan 20 és 30% környékén. Tehát a jegyzetnek az a lényege, hogy tömören, egészséges módon visszaadja úgymond a lényegét az elhangzottaknak. Ez az első funkciója. A második funkciója, hogy személyes, ennek az a lényege, hogy amiben már beleteszed úgymond az energiádat, az idődet, amiben úgymond már van személyes lenyomatod, az sokkal egyszerűbb megtanulni, sokkal egyszerűbb bevésni az agyadba, és sokkal egyszerűbb felidézni onnan. Tehát a személyesség az így értendő, beszélhetnénk akár az érzelmekről is, mert érdekes módon az agy úgy működik, hogyha valami ilyen információhoz egy mély vagy erős érzelem társul, akkor sokkal könnyebben megjegyzi, tehát ez is igaz. Viszont most itt sokkal inkább arra gondolok, hogy úgymond a jegyzet akkor jó, ha tényleg a te kezed lenyomata, ha a te stílusodat tükrözi, ha olyan, ahogy te szoktál jegyzetelni. Úgyhogy feel free, csak nyugodtan, szabadon úgy jegyzeteljetek, ahogy nektek a legjobb, ahogy ti a legjobban vissza tudjátok adni a lényeget. Van, akinek ez akár folyószöveg, van, aki sokkal inkább darabokba, ilyen szófoszlányokat, mondatfoszlányokat ír le, vagy csak adatokat. Van, aki nagyon komoly jelentőséget tulajdonít az ábráknak, tehát úgymond különféle jelzésekkel látja el a különböző dolgokat. Ha egyébként nem megy túlzásba ez az ábrázás, nyilazgatás, színezgetés, akkor csak nyugodtan, mert ez is segítheti úgymond azt, hogy szerkezetként lásd az egészet, és személyessé tedd, amiből sokkal könnyebben fogsz tudni tanulni. Tehát ez valóban benne van ebben a dologban, tehát személyes legyen a jegyzet. Még egyszer, tömör és személyes. Ha ezt a szemed előtt tartod, szerintem 99%-ban biztos vagyok, hogy nagyon jó jegyzetet fogsz készíteni, az a maradék 1% az már csak a gyakorlás igazából, úgymond gyakorlatot szerzel az egészbe, hogy kialakul a saját stílusod, és akkor abban tudsz tudni jegyzetelni. Úgyhogy, ha van esetleg nálad tolt ceruza, vagy iPad, notebook, bármi, irány, lehet jegyzetelni. Ha vannak fontos gondolataid, értékes gondolataid, eszedbe jutottak dolgok, akkor jegyezzük meg, hogy a szó elszáll, az írás megmarad, tessék ezeket leírni, illetve az ötleteidet, dolgaidat, napirendet, ezeket mind írni kell, úgymond jegyzet formájában, mert a szó elszáll, az írás viszont megmarad, és hogyha ezek a jegyzetek tömörek és személyesek, akkor rengeteget fognak tudni segíteni a tanulásban, karrierépítésben és az életed megszervezésében. Szép napot nektek, sziasztok!